menni kell. A lángokat haraggal már az égi csapnak fel. Kezünkbe bontó balt, a fejünkön vassisat. A tűznyelvek a létra végén körbe nyalgasnak. Korontó piszkos arcunk, de szemünk hófehér, s mint épet angyal körünk. Szílire, gyerekek! Nem húzzátok arra, amit kevés. Hogyan rakodnak? Én kiszoktunk és átja majd hadni egy keveset. Várj én. Hova tegyem én? Kicsit a oldalasba. Na? Én nekem itt van, az a gilicsé! Nem tudom hogyan. Egyik cég. Van megy hozzá te? Várja. Nem akar meg ez. Fogok lopni egy keveset. Lopni akar meg. Megcsinálom. Én át fog kölleni. Mindjárt. Várja. Hát onnan a legszínűbb körbe kell hallod. Berci, itt szedjük érve. Vagy oda visszét ki? Oldal, kilépni oldal. Nem biztos. Gilicnek segítsetek a gyerekek. Én oda megyek, hova Berci. Hol van? Templomba, nem? Hát a kemény koszmeréje. Hallod? Ha nem kő! Nem megy főtisztán oda, mert keveset hoztam, már próbáltam. Várj, de itt melyik jön? Külső? Igen. Na melyiket akarod, az megy. Jó. Meg tudod csinálni, hogy megfogod? Nem, ő neki összerök mindent, jó? Ő húzza. Jó, úgyis jó lesz. Tanya, amúgy a próbáld rá, azt meg fordítom, hogy nektek kell fogni. Gyerekek, ha mi a 100-szor próbáld, hogy megint ilyen próbáld le. Igen, hosszú. Kevin, próbáld rá, mert fő van cserébe a kettő. Hát meg úgy, hogy rá tudod rakni a sugarat. Jó lesz, mert fő van cserébe a kettő. És ezt utás ide rá tudod. Ez elosztós része. Azt én csinálom. Atya, így csinálják. Nem cseréled, de... Nem, jó. Az a részből ide, jó Várjál, lesz. kicsikém, hát fiatal vagyok én. Jó lesz, azt hallod? 29-ben megegyezünk, az jó. Mennyire tegyen? A 29-et hazamegyek. Jó lesz. Nem fognak morogni. És nem visszáltam. Hallod rá, Császé! Hallod, meg kell egyezni a bíró úr, hogy itt választó ne indítsa óra, hát meg van Gatiga 29. Nem lóghat ki. Várjál, nem lóghat ki, ugye? Jó van. Várjál, neked így Hallod, pályán. Bist? Menjél be. Gábornak még közebb kell rakni, mert ő egészen felüli, ő. Te túl sok. Nem mindegy. Ne lépjél be. Ne lépjél be. Tedd le ide. Ide, csíkra. Csík már legyen. Várja! Ott, ahogy jön a tömlővel, menjen onnan, lesz egy úrjuk ide. Várja, nem megy a izéja.
följebb! Várjál egy kicsit. Jó.